hogy az olvasóról szól a szöveget, hogy megnézed, hogy a mondatainak az alanya ki. Ha az olvasó, az alanya, akkor a szöveg tulajdonképpen róla szól. Ne azt mondd, hogy garanciát adunk, hanem mondd azt, hogy garanciát kapsz. Ugye ilyen nagyon egyszerű. Mindent az ő nézőpontjából. Aztán nektek egy mintát, nem tudom, látszik-e? Egy asztrológus tanárnak a e-mail kampányának volt ez a kezdeti nevezetű szöveget, és azért hoztam el, mert arra jó példa, hogy tulajdonképpen az olvasóról szól, és hogy mindig csak egy pici gondolattal lépteti tovább az olvasót a szövegben. Ő e-bookokat árul, ez a cég, arról, hogy hogyan próbál a saját asztrológiai képletedet elemezni. Nagyon-nagyon népszerű, úgy hívják, hogy Buzsáki Gábor, és az asztropatika.com-on csinálja, és tulajdonképpen majdnem minden levelér olyan nagyon-nagyon brutális, 60-70% közötti megírási arány jellemzi, de egyszerűen kötődnek hozzá az olvasóink. Na és azt írtuk. Kedves XY olvasó, rajtad gondolkodtam épp, és tudod-e miért? Mert időnként lenézel az asztropatika oldalára, végigfutod az aktualitásokat, érdekel is a téma, de még nem kérted egyik kiadvány sem. Már itt pont abba hagyná az olvasó az olvasást, csak aztán van itt egy kérdés. Megfogalmazódott bennem két kérdés rólad. És aztán itt vannak a kérdések, először az egyik, aztán a másik. Szóval mindig csak egy-egy gondolattal visszük tovább az olvasót a szövegben, és mindig ő a szereplője a mondatoknak tulajdonképpen. Második parancsolat. Használj izgalomfokozókat. Ugye a Topshopos marketingtől általában kármi szokott mindenki. A Topshop ott rontja el, hogy a terméket helyezi szuperlatívusokkal a középpontba, és azt mondja, hogy forradalmi, új termék, fantasztikus, hihetetlen lehetőség, stb. Ezzel ugye azt írja, hogy mindenkiben nagyon megnő a termékkel kapcsolatos várakozás, és hát ezek a termékek általában nem tudják kielégíteni, nem tudják kiszolgálni. Úgyhogy vagy reklamálnak a termékek miatt a fogyasztók, vagy nem vásárolnak többet a Topshoptól. Hogy ne legyen túl marketinges, használj te is izgalomfokozókat, de ne a termékedre mondd ezt, hanem a sztorit körés. Mondd azt, hogy érdekes kutatásra, érdekes eredményekre bukkanunk a kutatásunk során. Egy cikkot fedeztünk fel, amit az olvasóinktól hallottunk. Tehát a sztorit legyen érdekes és izgalmas, és ne a terméket legyen fantasztikus és forradalmi amúgy. Ezzel eléred, hogy tovább olvassák a szövegedet, de ne legyen a termékeddel kapcsolatos elvárás túl nagy. Így úgy, ahogy szóban beszélsz. Használd nyugodtan a rövidítő mondatokat, és a szakmai szlengjelet. Nem baj, ha azt mondjuk, hogy valóban, vagy hogy tuti ajánlat, vagy hogy szuper jó hír. Ha így beszélsz rólad is, akkor nyugodtan használd, hiszen az a célod, hogy bizalmat érez. Bizalmat pedig nagyon magátba és barokk körmondatokban nem nagyon lehet ébreszteni. A bizalmat azt minél közvetlenebb elsőséges viszonyban lehet elérni. Hassad érzelmekre, nem is ilyen alaptét, de biztosan hallottátok már, de hogyan? Ha megnézzük az érzelmeket, fölírtam ide nektek néhányat. Érzelmek, félelem, szeretet, érzékenység, düh, harag, öröm. Hogyan lehet ezekre hatni? Nézd meg, hogy te éppen mire szeretnél, vagy ha te egy utazási iroda vagy, akkor valószínűleg nem a probléma tudatot, hanem a vágyakat akarod kihangsúlyozni, úgyhogy az örömre és mondjuk a szeretetre alapozol. De ha te mondjuk egy biztosító társaság képviselője vagy, akkor majdnem biztosra veszem, hogy a félelem és a düh vagy a harag lesz az értelem, amire te hatni szeretnél. Válaszd ki az érzelmet, és keresd meg hozzá a magfestő szavakat, és csak írtam néhány példát. Ha a félelemre alapozol, akkor használj ilyen szavakat a promóciód elején, aggaszt, riaszt, ilyen szavakat, és aztán amikor már elkezdődött a megoldások felé, akkor pedig használd a félősöknek a biztonság, stabilitás, megbízható, és ehhez hasonló szavakat. Bocsánat, és hogyha pozitív az érzelem, akkor fokozzuk? Lehet, igen. Igen, kérdezni
használj te is képeket, grafikákat, piktogrammokat, nyilakat, rajzokat, grafikonokat, kézírásokat. Én nagyon előszerettem csinálni ezt, hoztam is nektek mindent, például ez egy landing oldalnak a szövegébe lett beszúrva ez a kép, hogyha ez volt a szöveg eredetileg, amit itt láttok, hogyha ezt csak betűvel írjuk ki, akkor ez nagyon unalmas. Senkinek nem mozdulva tekinteni. Úgy döntöttünk, hogy egy szimpla unalmas szöveget is valahogy képülésünk. Most, hogyha ránézem, az első, ami biztos, hogy szememről kép, hogy itt 4 dologról van szó. Aztán innen már csak az a kérdés, hogy melyik kivastagított rész az, amelyben hamarabb magadra találsz, azt fogod mivel elolvasni holnap. Szóval demonstrálj. Nyugodtan használj képeket, nyilakat, kézírással írt dolgokat, amit csak tudsz. Mutatok egy másikat is, amely van a fotó. Itt egy másik is. Itt is, hogyha mindezt, ezt a szöveget csak így egymásra írjuk betűkkel, akkor az megint tök unalmas lett volna. Így viszont egyértelműen látod, hogy van 2 választási lehetőséget. Vagy erre mész, vagy erre mész. Így kevesebb szöveget is kell írnod, és sokkal célra vezető, mert ha ránéz az olvasó szövegre, azonnal fogja tudni, hogy itt valami történik, választani lehet. Hadd nyitott kérdéseket. Mindig csak egy-egy kérdéssel jutunk tovább az olvasónak, és nagyon fontos, hogy kérdéseket tegyél föl. A kijelentések címsorokban is, azok próbáltálmozottak, azok nem biztos, hogy elgondolkodtak. A kérdés az, aminek ugye mindig nyitva van, hajnál vége. Ezért akkor teszel igazán kíváncsi rá, ha a kérdésekben gondolkodsz. Erre is hoztam egy példát. Volt egy szállásportálom, és szállodákat akartunk behozni a rendszerű, hogy minél több szálloda kínálatát tudjuk megjeleníteni. Már szerencsére eladtam, úgyhogy senki nem kereste a neten ezt a portált. De amikor a szállodákat meghoztuk, akkor az volt a koncepció, hogy csináltunk egy piackutatást a magyar utazók körében. Felmértünk olyan dolgokat, amiket előttünk még senki. Például, hogy mit néznek meg az utazni vágyók először egy szálloda honlapján. Vagy mit néznek meg először egy szállodában, ha megérkeznek a szállodába. És ezeket a kutatási adatokat összeállítottuk egy szép kis doksiba, és elküldtük a szállodákba. Az volt a koncepció, hogy először adunk nekik információt, tudást, amin egy picit építkezni tudnak, és aztán szépen becsalogatjuk őket a szállásfoglalási portálon. Be is jött, megmutatom az első levelünket. Az volt a címsorunk, hogy komoly kihívások elé kerül a szállásfoglalás, vajon az ön hotelje mennyire tud lépést tartani. Ugye róla szól, és hát egy kicsit a félelmére alapoztunk, tulajdonképpen arra a veszteségtudatra, hogy ha nem nyitja meg, amit mi most tőlünk, akkor valami jóból kimarad. Azt írtuk neki, egy idei hazai felmérés eredményeit csatoltuk önnek, melyek még minket, a kutatást végző KFT munkatársok is meglepték. Látod, a sztorit igyekeztük izgalmasabbá tenni. Az utazási piacot kutattuk, és kiderítettük ugyanis, hogy hogyan tájékozódik a hotelekről a vendégek üzeme. Hopp, egy kérdés. Aztán kiderítettük, mi az elvárás a hotelek weboldalaival szemben. És még ide fölraktunk 3-4 kérdést, aminek ugye a megoldás az volt, hogy meg kellett nyitni a linket, ahol a kutatás eredményeit találtam. Amit látod, itt is folyamatosan kérdésekben gondolkodtunk, és ahol lehetett, ő volt az alanya a mondatokhoz. Abból a szövegedett, ez azt jelenti, hogy olyan 5-6 soros bekezdései legyenek, és minden bekezdés előtt legyen egy címsorod. Erre azért van szükség, mert ahogy mondtam, szkennelre olvasnak az emberek. A szkennelre olvasás azt jelenti, hogy az első bekezdést még elolvassák, a már ott vannak félve. Aztán már csak görgül a szemét lefelé a szövegen, azokat fogják még elolvasni, hogy ismerős szavak vannak. A lényeges szavakat, azokat vastagítsd ki, nem mondatokat, csak kulcs szavakat, ami szerinted az ő fejében lehet. De ugye felmérted, hogy milyen szavakat használ, mert az ideális előre felmérted. És hogyha megvannak a címsoraid, a vastagítások, akkor el tudod azt érni, hogy azokban a bekezdésekben beleolvassam, ahol neki ismerős gondolatok, kulcsszavakat, és amit nem hagy ki, azt mindenki meg fogja nézni, hogy mellé tart a szöveg. Ezért a szöveget legaljára tegyél egy utóiratot mindenképp, vagy oda valami nagyon ütősen a szöveget aljára azért. Ami összefoglalja tulajdonképpen az egész promóciónak a lényegét.
mert elolvasta az elejét, a címsorokat, a kulcsszavakat és a szöveget végül. Hogyan hasonló olvasódra egy szövegírás receptet hoztam, ez nagyon fontos. Használd az AIDA formulát, hányan ismeritek ezt az AIDA formulát? Szuper jó! Ebből a 4 szóból van rövidítve, vagy 4 angol szóból, a figyelemfelkeltésről, az érdeklődéskeltésről, a vágykeltésről és a cselekedésről szól az AIDA formula. Ez tulajdonképpen 4 lépése annak a pszichológiának, ami az olvasót keresztül fog esni, miközben olvassa a szövegeidet. Ezt nem tudod kikerülni. Ha nem csinálod meg ezeket a szakaszokat vele, akkor nem fog vásárolni tőle. Ez az, ami kell ahhoz, hogy ő elérje azt a lelkesedést, hogy akarjon tőled venni. Jó, ha leírtátok valatok. Látom az izó tekinteteket, pillanatban is tovább. A figyelemfelkeltés. Mivel tudod felkelteni a figyelmet? A figyelemfelkeltés tulajdonképpen csak arról szól, hogy érd el, hogy oda vonzódjon a tekintete, hogy odafigyeljen az írásokra. Tulajdonképpen egy pillanatra adja kölcsön a figyelmét. Ezt el tudod érni 2 dologgal. Vagy egy címsorral, ami fantasztikus, vagy egy nagyon jó képpel és grafikával. Ha nem tudsz kitalálni egy marha jó címsort, akkor tegyél oda egy marha jó grafikát. Vidd meg vele a grafikust, és akkor velem te vállalról a teher. A címsorod milyen legyen? Hát legyen vagy egy problémát vetíts ki, amiről tudod, hogy az foglalkoztatja a vevődet, vagy a vágyait. A probléma fókuszú címsor az szokott bejönni legjobban, hogyha nem utazást, vagy esküvő szolgáltatást, vagy ilyesmit adsz, ami abszolút boldogság üzletához kapcsolódik. Magyarország amúgy is pessimista emberek, Magyarországon pessimistán rakják, a probléma fókuszú címsorral nagyon rontani nem tudsz a dolgot. Na de, jön az első bekezdés, ugye oda vonzottad a figyelmét a figyelemfelkeltés egy jó címsorral, hogyan tartsd sor? Az érdeklődését meg kell szerezned. Erre való az első bekezdésed. Az első bekezdésben mindig fejtsd ki a címsorod problémáját. Néhány mondani, 5-6 sor, attól több nem is kell. Itt tudod ugyanis elérni azt, hogy azonosítani tudja magát a problémával. Azt tudja mondani, hogy wow, ez rólam szól ez a szöveg. Pont ezzel küzdök, pont ezzel a problémával. Ő legyen az arany. Jó? Tudjuk, hogy ez a problémád, ezt is keresel, és nem találod, és el tudjuk képzelni, milyen borzasztóan nehéz neked. Okay? Jön a vágy. Ez a promóciódnak a lelka. Mutasd meg neki, hogy milyen jó lesz, amikor már használja a termékedet a szolgáltatásodban. Így úgy, mintha ő már használna. Képzeld el magad, azt képzeld el magad, amit ezzel a termékkel megoldottad a problémádat. Itt mindenképpen szintén ő legyen az a nagy mondata. Ezzel akkor tudsz foglalni, hogyha az ő szájába adod a gondolatokat. Cselekedjenek. Mindenképp védve aktivitásra. Van, aki ezt kihagyja a hirdetései alján. Óriási hibát követnek. Az emberek azt csinálják, amire megkérjük őket. Emeljétek fel a kezeteket? Végül emeljétek fel a kezeteket? Hát ti nem azt csináljátok, de remélem, hogy a közéljegyzetelek. Szóval, hogyha megkéred az embereket arra, hogy tegyenek valamit, akkor egy jó részüknek teszik. Ez miért nem fájja neki. Ha nem kéred meg rá, akkor meg valószínűség szerint nem teszi meg egyikük sem. Ha a Facebook posztjaid alá odaírod, hogy hozd meg, kérlek. Tehát lehet, hogy olyan barátok, hogy az érdekelni fog, akkor sokan meg fogják osztani a posztodat. Ha nem írod oda, még kevesebben fogják. Igazolsz, tehát sok pont. Hogyha a hirdetésed aljáról lehagyod azt, hogy hol lehet téged elérni, akkor nem fognak téged keresni. Mindenképpen írd oda, mit szeretnél. Hívj föl, és legyen ott a telefonszámad. Kattints ide, és legyen ott a link, amit szeretnél. Gyere be az üzletbe, nyitvatartás ekkor, és ekkor álló szeretettel. Jó, mindenképpen mondd meg, hogy mit csináljon.
Ugyanis azt feltételezzük, hogy annyira felmérted az ideális előre, hogy csak azért nem vásárolt még tőled, mert nem volt elég információra. Ne felejtsd el, úgyhogy neki ez pont kell. Na, hogyan ér ütős címsort? Ugye a figyelemfelkeltésnél hoztam neked 3 típust. Ugye mondtam, hogy kiraktatod a problémádat a fókuszba, például egy folyókúrás terméked esetében, visszahisztál eddig minden folyókúra után, mit csinálhatsz rosszul? Kérdés, mindig kérdésre legyen a címsor, mert azzal tudod könnyebben fenntartani a figyelmét. Vagy tedd ki a kirakatba az ígéretedet. Egyszer ezt a címsort írtuk föl egyben, mert 500 City Valentinnak, amitől kedvesen tudja beálljuk, csináltunk egy 5 tippől álló és letöltettek között, hogy 2 nap alatt 2000 töltötték le. De nem olyan így pár év, olyan úgy utal, hogy valami elképesztő, de valahogy azt kellett annak a közönségnek, hogy ők rakják a filmet. Vagy egy nagyon egyszerű módszer, nálatok láttam is ilyet volt, hogy számokkal, ezt mindig rosszat mondom, hogy számokkal kísérleteztek, aztán 6 dolgot írtatok ti föl a szolgálatotokra, ugye? Biztos. Igen. Hát a számok ezzel nem nagyon tudsz felmérni, fontos azonban, hogy ne legyenek túl nagy számok, mert azok már annyira fárasztóak, hogy az ember megijedtől és nem akarja tudni, hogy mi az a 10 dolog, amit megtanulhatok, vagy rosszul csináltam eddig. Úgyhogy minél kevesebb számmal gondolkodjatok, legjobban konvertálni egyébként az egyes szám szokott. Tehát, hogy mi az az egyetlen dolog, mi az az egy, amit még nem tudsz, vagy rosszul csinálsz, vagy amit most megtudhat. Ezek szoktak a legtöbb kattintást hozni. Ígéret. Ez a vágykeltésnek az, hogy felkeltetted a figyelmét, az első bekezdéssel azonosítottad a problémáját, aztán jön a vágy. Meg kell neki mutatni, hogy mit tudsz nyújtani, hogyan tudod a megoldást megadni neki a problémájára. Egyetlen egy mondatban foglal össze ilyenkor az ígéretet. Ebben nagyon klasszos segít például ez a szó, hogy végre. Ezt használjátok már. Ez olyan, mintha lezárnál egy hosszú, eredménytelen szakaszt. Végre itt van egy megoldás. Nekünk egyébként a szállásportálon ez volt a mondatunk, hogy uborka szezonidején is lehet terhelni, és ezt nagyon szerették a szállodnál, ez pont ütött. Te vagy a megoldás szolgáltató, ezt érteni lehet. Az ügyfelednek problémája van, vagy vágyai, és a te szolgáltató a megoldásokat. Te úgy is kezeled magadat, hogy te mindig egy problémára nyújtasz mindenféle hasznos megoldásokat. Tehát te nem terméket értékesítesz, hanem megoldásot. Megerősítés eszközei. Ez itt korábban manipulációs eszközökként szerepelt a címben, de aztán úgy döntött, hogy azt mindent olyan rosszul értelmet, hogy leveltem, és lett belőle megerősítés, mert én nem szeretem, hogyha a marketinget hazudnak, vagy negatív értelemben manipulálják az olvasókat. De azt szoktam mondani, hogy azt is mondják, ha a termékeknek hibája van. De itt most 2 dolgot jegyeznék meg. Az egyik, hogy a kifogásokat tedd ki a kirakatban. Tehát ismerd annyira az ideális vevőt gondolatban első mondják, hogy legyél tisztában azzal, hogy mi lesz az első kifogás, amikor a termékről értesül. Nyilván mi az első kifogás? Ez drága. A drága az mindig azt jelenti, hogy többe kerül, mint amennyit hajlandó vagyok adni érte. Vagyis még nem építetted fel az értékességét annak a terméknek. Ilyenkor nagyon egyszerű, mondd azt, úgy tedd ki a kirakatba, hogy előre szóló, ez a termék marha drága. Nekem elkezd járni a fejében, hogy Isten, de mennyire? Nem olcsó, de nyilván nem véletlenül, hiszen ebbe belerakunk ezt, és kapod el ezt, és ennek az anyaga ilyen, és minden csupa érték. És akkor szegény levőd már valami nem tudom milyen hatalmas összeértő gondol, majd szépen lesokkolod egy egészen elérhető jó ára. És megtörje a honogát, és úgy dönt, hogy még ma megveszi. Tehát azt, hogy tedd ki a kirakatban, azt jelenti, hogy menj elé, és jól nyisd föl azt a kifogást. Használj garanciát. Ugye az elején mondtam, hogy az ideális vevőnek mért fel azokat a dolgokat is, amitől fél, vagy amit utál, amikor a te termékethez hasonló terméket meg akarja venni. Azt, amitől fél,
arra nagyon jó garanciákat tudsz kínálni. Például ha fél attól, hogy elkésel egy, nem tudom, megbeszélt időpontról, akkor meg csinálj határidő garanciát. És akkor biztosan ezt a félelmét kilövőt magamnak tartani fel, mert az ciki lesz, hogyha nem. A garanciákat a félelmek kivédésére használjuk, és nagyon-nagyon jó bizalomerősítő hitelességépítő ellen. Amikor az akciót tálalod, akkor az legyen nagyon egyedi, több, mint megéri. Tegyél vele mindenfélét, amitől jutányos lehet, és nem most már az akciót kedvezményét. Hasonlíts mindig valamihez. Írd ki összeget, nem csak azt, hogy 25% kedvezmény, hanem írd ki, hogy mennyi forintot takaríthat meg. Ezt az emberek szeretik érezni a zsebükben, ami megmarad. És írd ki, hogy ez mekkora, mit vehet rajta. Vagy hogyha a terméket 15 000 forint, akkor hasonlít össze valamivel, hogy mondjuk az egy tanú benzínre van. Tehát demonstráld az áradat, hogy lássa, hogy mennyire megéri. Legyen mindig egy példa, amihez hasonlítod. Nagyon gyorsan megyünk. Sőt, igen? Akkor sőt is. Mert már Gáborok felállít, hogy fejezzen le. Rövid határidővel tudsz sürgetni. Azt mondod, hogy ez a kampány csak a következő 3 napig tart. Nagyon fogják kapni ráadni. Vagy azt mondod, hogy én itt készült, el fog fogyni. És ezzel is eléred azt, hogy minél gyorsabban döntsünk. És az a fontos, azért kell sürgetnünk, mert hogyha belelkesedik a termék iránt, de úgy dönt, hogy még ezt megbeszélem a szomszéddal, a férjemmel, a barátnőmmel, a gyerekemmel, és elhagyja a weboldalakat, vagy a szórólapódat elteszik majd később, akkor nem fog visszatérni. Elveszíti a lelkesedést, így működik. Úgyhogy fönn kell tartani a lelkesedést ezekkel a sürgető eszközökkel, hogy el fog fogyni, vagy lejár a határidő, és akkor már nem tudod. Mindenképpen akar, meg fogsz lepődni, hogy mennyire jól működik. És gyerekek, ezt megint nem vagyunk már promóció aljáról, hogy mondd meg neki, hogy mit csináljunk. Rendelnek, most jelentkezik, most töltsd ki a formot, térj be hozzánk az üzletünkbe. Aztán még mindent, és nem sokáig nézünk, egy ilyen kis szórólapról, és csak azért mutatom nektek, nézzetek, az volt a cím, vagy a címsora, hogy nyári ajánlatok a pöttöm sokan cipő volt pici gyerekek lábaira, és itt van a logója. A legtöbb cég elköveti azt a hibát, hogy telerakja a fejlécet a saját logójával. Igazából ott senkit nem izgat. Ezt megmondom nektek elég bátran. A fejlécben leginkább egy ütős címsor kellene, az, ami felkelti a figyelmét. Mert hogyha áthelyezünk egy kicsit az anyukák helyében, akik a gyereküknek cipőt szeretnének, akkor megfogalmazódik bennem a kérdés, hogy biztos, hogy egy anyuka úgy gondolkodik otthon vasalás és szoktatás közben, hogy vajon mi lehet a pöttöm sok nyári ajánlatok? Ugye nem? Tehát úgy gondolkodik, hogy kellene egy nyári szandál a gyerek lábára, hol fogok tudni ezt venni jó minőségben és jó áron. Ezért a címsorban mindenképp valami ilyesmit kellene kitenni. Hogyha nincs is nagyon blikfangos ötletünk, akkor legalább annyit, hogy szandált és nyári ruhát keresel a pöttöm kérnek. Kérdés. Ugye mindig kérdésben gondolkodjunk. Itt nem nagyon volt meg a kíváncsiságkeltés, lehetne akkor ide termékeket fölrakni, viszont amíg ügyesen megcsináltak, hogy raktak fel a szórólapra egy kupont, amivel elérték azt, hogy egyrészt mérhető, hogy a kupon, hogy a szórólap mennyire hatásos, másrészt pedig már 500 forintot tulajdonképpen betette az olvasók zsebébe, és hogyha 500 forint van az anyuka zsebébe egy ilyen kuponnal, akkor már csak benéz oda, főleg ha közel is van, ne hagyja már veszni ezt az 500 forintot. Jó, tehát itt, amit érdemes megnézni, főleg ez a címsor, hogy az nyári ajánlatot nem elég, és nem kell a fejlécbe a logó, az itt pont jól jár benne. Ott fogja keresni a ügyfél, mert akkor jut el odáig a gondolkodás, hogy oké, de hol lehet ezt beszerezni. És legyen nektek is fönn mindig valamilyen kupon, vagy olyan vásárlás erősítő eszköz, amivel hamarabb rálébatjátok őt a vásárlásra. Mennyi idő van még? -4 perc. Akkor ezt még elmondjuk? Jó. Itt 2 dolog van egyébként a rövid hirdetésekkel a Google AdWords hirdetése. Kinek van Google hirdetése?
Jó, és a Facebook hirdetése. Kinek van Facebook hirdetése? Jó, oké. Picit más a kettő. Oké, Google-ben, ott ugye nem látás az igény, ott keresik kulcsszavak, keresési hálón kulcsszavakra keresnek, az olvasói vásárolni akarnak, konkrét célra érni őket. Ott a hirdetésed ugye 95 karakter lehet, nagyon-nagyon kevés. Abban nagyot alkotni nem lehet. Ezért néhány dolgot fogadj meg, amit ide fölhoztam. Tulajdonképpen arra úgy, hogy a többi 19 megjelenően, a többi hirdetővel és a Google organik találataival szemben legyél jobb. Úgy tudsz jobb lenni, ha megnézed, hogy adott kulcsszavakra meg sok mit hirdetnek, és te nem azt csinálod. Te mondj mást, és gondolkodj számokat, tegyél vele számokat a hirdetésedhez. Két dolgot is javaslom. Egyrészt más karakter, mint a betű. Oda vonza a tekintetet. Betű, meg egy szám között jelentős különbség van, és ami ugye kiugrik, vagy más, az vonza a tekintetet. Másrészt a számokkal részt le valamit, akkor az általában keresnek karakterét, ha ugyanazt betűkkel foglalnád össze, úgyhogy még helyet is tudsz spórolni, mert 95 karakterben gondolkodni az nem egyszerű. Akkor van szívás, hogyha mondjuk a termékszolgáltatások éjjel intolerancia laborvizsgálat, mert ezek gyakorlatilag kilőtted a 95 karakternek a többi elé. Jó? Először írd meg hosszan, hogy mit szeretnél, és aztán csökkentsd le a 95 karakterrel hirdetési szöveget. Mutatok egy példát, ahol itt van benne szám, ez egy trána tanfolyam hirdetése. Azt mondjuk, hogy a trána tanfolyam a címsor, gyógyíts az energiáikat, így tudatosan 2 napos kurzus 25 forint, 25 forint. Ha valaki szeretne majd megadom a címeket. Tehát amit tudtunk számokkal kiírtuk, és nem áthallottuk rövidíteni, mert ugye annyira nincs itt a 95 karakterben. A Facebook hirdetésed az viszont általános igény. Tehát az egészen másképp fogyasztják a hirdetésedet itt a Google-ben. Senki nem keresi a hirdetésedet a Facebookon. Egyszerűen az arcába megy mindenkinek, akire céloztál. Vedd észre, hogy ott célcsoportra tudsz célozni, és nem kulcsszóra. Tehát ott ugye azt tudod mondani, hogy azokra célzok, akiket érdekel adott téma, vagy akik életkorban, foglalkozásban, lakhelyet tekintve ott laknak a balékszolgálatok. Miután általános igényről van szó, kérdezz, fogalmazz meg kérdéseket, vagy provokálj. De provokálni mindig nehezebb, meg az imolja indulok, úgyhogy inkább csak itt is írd meg, hogy hoztam a szövegedet, és aztán csökkent le. Mutatok egy példát, de most nagyon jól megy, 0,01 dollárral hirdetünk. Ez egy női portál, a Femin Akadémia cikkek és nőknek szóló érzelmi intelligenciát erősítő cikkekkel van, meg termékekkel, szolgáltatásokkal tele, és csináltunk nekik egy szerelmi tesztet, és úgy írtuk meg a hirdetést, hogy derítsd ki, mennyire vagy okos a szerelemben, fent tudsz tartani egy jó kapcsolatot. Jól választasz párt, vagy mindig ugyanabban a hibában esel, mennyire vagy tudatos az érzelmeidben. Lásd rá érzelmi működésed egy kicsit más szemmel, egy könnyen kitörhető teszt segítségével. Ugye kérdés hátán. Most fogadjál tőlem 4 ajándékot. Ezeket nem fogom itt most kiosztani, hanem gyere a honlapomra érte. Az ott van kkv-marketingstratégia.hu. Kaphatsz itt egy kész marketing terv sablont, hogyha szeretnél marketing stratégiát tervezni. Megnézheted? Még egyszer a honlapcím. KKV, mint kis kávé. KKV. Marketing stratégia.hu. Egy kész marketing terv sablont le tudsz tölteni. Megkaphatod a legőnyerű szövegötletek ötlettára, szövegírásra vonatkozóan, vagy ezt a videót végigett, amit Gábor látott a YouTube-on, vagy letöltheted a meggyőzés 10 titkos lépését, ami a weboldalak szövegírására, vagy hosszabb promóciós szövegek megírására vonatkozik. Ezeket mindet kaphatjátok az oldalon, és hogyha kérdésetek van, akkor keressetek bátran itt a rólam kapcsolat oldalon, mindenkinek nagyon szeretettel
mindjárt van. Köszönöm szépen a figyelmet, nagyon aranyos közösséget.